Ez volt életem legklasszabb napja. Mozik, lézerkard, játékterem. Na, akkor jó, azt akartam, hogy jó napod legyen. Miért? Azért, mert szeretlek. Én is szeretlek, apa. Még hogy szeretetet nem lehet venni. Marhaság. Ezt ne felejtsd el. Mi a tervestére? Az is különleges lesz? Jézusom, látni sem. Mi van? Semmi. Hé, Nesze, itt van $20. Köszi! Ma éjjel a nagyinál leszel. Remek! Várj, mi? Jó szórakozás lesz. Még ez, Charlie? Ezt most hallom először. Nem akarok a nagyihoz menni, tedd el a pénzedet! Ugyan már nagyanyád nagyon szeret, és csak egy éjszaka. De olyan jól éreztük magunkat. Gondold végig, Jake. Miért érezted jól magad? Átvertél! Ez a beszéd? Mit átadtam neked? De, Jake, ez nem büntetés. Hát nem is jutalom. Felhívom anyát. Ne hívd őt. Tudom a jogaimat, egy telefon jár. Már beszéltem anyáddal. És belement? Hát tud róla. Charlie bácsi, nem tudsz kimenteni? Az attól függ. Akarsz Mexikóba költözni? Szé! Csak kérlek, tedd meg ezt nagyanyádnak, ő szeret téged. Értem, Charlie bácsiért, de legfőképpen értem. Mit kapok? Hogy érted azt, hogy mit kapsz? Ma egy vagyont költöttem rád. Az azért volt, mert szeretsz. Most meg kellek. Na hát, isteni ez a kis kölyök. Rendben, mit akarsz? Egy motoros rollert, az új Dragon Ball játékot, egy iPod minit, és nem menni a nagyihoz. 4-ből 3-at megkapsz. Rendben, nem kell az iPod.